azért, hogy a Szent Szellem érintse meg a mi szívünket. My father is a watch maker, and sometimes he say, "I won't stop it time." Your father. My father. Az édesapám órás, és azt szokta mondani, hogy időben kell He say, megállni. "I'm a spade maker, but I won't stop time now." I won't stop time now. That is sometimes we hope the time stop it, Néha szeretnénk azt, hogy az idő megálljon, because the lifetime go and go, but we that is not possible. az élet az csak telik, az időt nem tudjuk megállítani. Now we looking in the Bible. Szeretném, hogyha most a Bibliához fordulnánk. And I'm very happy because Dora is here. Is my Hungary voice now. Örülök, hogy itt van Dóri, mert hogy ő az én magyar hangom most. The little bit time, 10 years, maybe 9 years. We have a first translator time, and that woman is very good because she understands Swedish, English, Finland, and my mind. Because this is the first in the Saltwacker townhouse. 9-10 évvel ezelőtt a Soltvatkerti művelődési házban egy karácsonyi koncerten találkoztunk először, és nagyon jó, mert hogy így angolul, svédül, ő a finnt is említette, de én úgy nem értek, de azt mi a gondolataimat érti, úgyhogy így megoldottuk a koncertet. That is a miracle. My brother, Frank Janos is not here, but afternoon coming. Also is good because Frank understands my mind something. He talking very much, a little more and more. I say, what you say? Okay, go. Ugye Jánosi Feri most nincs itt, de délutánra meg fog érkezni. Ő is nagyon jó tolmács, mert hogy ő igazán tudja, hogy mi van az én gondolataimban, és néha még elnézést, tovább is fordítja, és akkor ránézek, hogy miről beszélsz, aztán elmondja, mondom, jó, akkor csak folytasd. Amen. I like. Szeretem ezt, nagyon jó. Yeah. Now the Hannu helping because I have a very important message for you. Most Hannu segít, mert hogy van egy nagyon fontos üzenet, amit szeretnék átadni nektek. And Hannu is speak well different languages, and that message is very important. I like speak Finnish and English and Hungary. Ez így nagyon jó, mert akkor én tudok finnül prédikálni, Hannu fordít angolra, én pedig majd átadom magyarra. But what is the line in the Bible? We standing up the Bible now. Don't what I thinking, what is my mind. We standing up the Bible. A gondolatainkat szeretnénk mindig a Bibliára alapozni. And that is what we trust today, the God's word. Ez az, amiben bízunk, Isten szavában bízunk, erre alapozunk. Nyt puhutaan suomea. Now we are speaking Finnish. Ja Noa ja Leo ja kaikki muu pääsee mukaan. They understand as well. És akkor így a családom is megérti. Minun sanoma on murtautua lävitse. My message is about breakthrough. Az üzenetem az áttörésről szól. Olen joutunut sen puhuttelun itse. I have been under it myself. Under the message, it has been speaking to me. Rám is hatalmas erővel, hatással volt ez az üzenet. Raamattu sanoo ajatuksen, Jumalan valtakunnan on murtauduttava lävitse. Jumalan valtakunnan. Bible says the thought that God's kingdom has to break through. A Bibliában az áll, hogy Isten országának előre kell törnie. Mitä se tarkoittaa? What does it mean? De mit jelent ez? Ei se ole vain joku sana, mielipide tai ajatus, ideologia. It's not an ideology or an opinion. Ez nem egy ideológia, vagy csupán egy vélemény. Ehkä elämän alussa on jotain samaa. Elämän on murtauduttava lävitse. Perhaps there is something similar in the beginning of a life. Life has to break through. Ez kicsit hasonlít az élethez, hiszen az életnek is előre kell törnie. Että me olemme täällä, meidän on täytynyt joskus murtautua onnistuneesti lävitse ja elämä on syntynyt. For us all to be here, we have had to successfully break through and life has been born. Ahhoz, hogy mindannyian itt legyünk, hogy megszülessünk, ahhoz az életnek előre kellett törnie. Kun on kysymys elämästä, sen täytyy murtautua lävitse, tulla läpi vaikeuksien taistelujen. When it's about life, it has to break through difficulties or battles. Ahhoz, hogy az élet előre haladhasson, ahhoz nehézségeken, akadályokon kell átmenni. Elämä on suuri voima. Voima.
Elämä on voima, suuri voima. Life is a great force. Az élet az egy hatalmas erő. Aina keväällä Suomessa meillä on asfalttipihat ja niin edelleen. Sieltä kaiken keskeltä tulee voikukka läpi asfaltin. In Finland, we have lots of asphalt and concrete yards and streets, and from between the cracks, a small dandelion breaks through. Finnországban a járdákon, az utakon ugye sok beton van, és van egy növény, ez pedig a pitypang, és ez képes a beton repedései között is kinőni. Niin teillä Unkarissakin. And also here. Ez ugyanígy van itt is. Joku pieni kukka, se on ylhäällä ja katselee aurinkoa. I'm here! A small flower comes through, and okay, I'm here. És ez csak egy kis virág, de egyszerűen kinől, és jelentkezik, hogy megérkeztem. What's the name? Pitypang. Pigpang, yeah. Pigpang. Winner! A pitypang egy győztes. Yeah. You are the victim. Te is egy pitypang vagy. Elämän täytyy murtautua lävitse. Life has to break through. Az élet kell, hogy előre törjön. Kun Raamattu sanoo, evankeliumi on Jumalan voima itse kullekin uskovalle, roomalaiskirje. In Romans, the Bible says that the gospel is the power of God to every believer. 1:16. A Róma 1:16-ban az áll, hogy az evangélium erő, shall I read it? In Hungarian? Mert nem szégyellem az evangéliumot, hiszen Isten ereje az minden hívőnek. Üdvösségre elsőként zsidónak, de görögnek is. Voima tulee aina lävitse. A force will always break through. Ez egy olyan erő, ami képes előre törni. Pienet pojat aina ihailee voimaa. Small boys, little boys always admire power. A kisfiúk nagyon szeretik mutogatni az erejüket. Me olimme hotellissa Budapestissa. We were in a hotel in Budapest. A Budapesten voltunk egy hotelben. Meidän aamupala pöydässä söi se aamupalaa sellainen mies, jolla oli valtavat lihakset. There was a man sitting in our table at breakfast who had huge muscles. Az asztalunknál ült egy férfi, akinek hatalmas izmai voltak. Tänään on kilpailut Budapestissa. Euroopan parhaat lihakset. Today we have a competition in Budapest, the best muscles in Europe. Jelenleg zajlik egy verseny Budapesten, a legerősebb emberek versenye. Aivan tuli lävitse, se purkautui suorastaan. It burst through, through him. Majd szétcsattantak az izmai. Minä tiesin, että meitä pikkupoikia kiinnostaa voima. I knew that we, as a little boys, we are always interested in power. Tudom én is, hogy amikor kisfiú voltam, hogy mennyire lenyűgözött, hogyha valaki erős volt. Mä sanon, näytäpä sitä vähän pikkupojille, missä on voimaa. So I asked him to show the little boys where is the power. Úgyhogy megkértem, hogy mutassa meg a kisfiúknak, hogy milyen az erő. Ja tämä saksalainen pikkupoika teki. And what the German little boy did. És akkor megmutatta a kisfiúnak. Ja me katsottiin, oh. We were watching. Oh. Mi csak így néztünk, wow. Noa sanoi, okei. Okay. Noah said, okay. Akkor Noah mondta, hogy hát jó. Sitten hän jatkoi, isällä on samanlaiset. And then he said, my father has the same power. És akkor azt mondta Amen. Noah, hogy az apukám ugyanilyen erős. Voiman on pitänyt näkyä, voiman on pitänyt tulla esiin. A force has to show or be on display. Az erő mindig meg kell, hogy mutatkozzon, meg kell mutatni. Niin kuin pieni poika voi nähdä isän voiman. Like a little boy who can see his father's strength. Ugyanúgy, ahogy a kisfiú látja az édesapja erejét. Tulkoon vaikka minkälainen pullistelija vastaan, se sanoo, isällä on samanlaiset. Whoever may come, he can say, my father has the same. Bárki jön szembe, el tudja mondani, hogy az én édesapám is ilyen. Kun on kysymys Jumalan lapsista. When it's about the children of God. Jatka lausetta. Kun on kysymys Jumalan lapsista, meidän tulee ymmärtää, Jumalan valtakunta täytyy murtautua meidän lävitse. When it's about the children of God, we must understand that the kingdom of God has to break through us.
Isten gyermekeiként pedig azt kell megértenünk, hogy Isten királyságának az ereje ugyanígy kell, hogy előre törjön rajtunk keresztül. Mutta miten? But how? De mégis hogyan? Ellei se tapahdu meidän elämän arjessa, se ei koskaan voita. Unless it doesn't happen in our everyday, it will never win. Ha csak nem zajlik ez bennünk, a mi életünkben minden nap, ha csak nem éljük át mi is ezt minden nap, nem fog előre törni az élet. Omassa elämässä, perheessä, työssä. In your own life, your family life or your work. Az egyéni életedben, a családi életedben, vagy a munkahelyi életedben. Julkisessa hallinnossa, maassa, kansainvälisyydessä. Or in public administration or international relations. De ez az erő ugyanúgy tovább megy a nyilvános környezetünkben, vagy akár nemzetközi szinten is. Ja nyt tulee tärkeä kohta. And this is an important point. És ez itt egy nagyon fontos gondolat. Meidän kaikkien tuntema Paavali oli valittu Jumalan ase. Apostle Paul, whom we all know, he was a chosen weapon by God. Pál apostol, akit ismerünk, ő Istennek egy választott eszköze, egy választott fegyvere volt. Paavali ase. Hän oli ase. Gun. Paul was a weapon. Paul was a weapon in God's hands. Pál fegyverként működött Isten kezében. Hän vei evankeliumin sanoman, murtautui lävitse silloiseen maailmaan. He brought the gospel, or he broke it through to then current world. Pál volt az, aki az evangéliumot az akkori ismert világban elterjesztette. Ei Paavali itse ajatellut niitä. Paul didn't think about it like that. Jumala valitsi hänet. Pál ugyan nem így gondolkodott erről, God chose him. de Isten kiválasztotta őt. Kun hän seisoo kuninkaan edessä, Agrippan maan päättäjän, Rooman valtakunnan keisari edessä, hän vain oli palvelija, murtautuja, joka lävitsi kaiken. When he was standing before King Agrippa and all the counselors, he was simply a servant whose job was to break through. Amikor Pál Agrippa előtt állt, és a többi előkelőségek előtt, akkor ő úgy gondolkodott magáról, hogy én szolga vagyok, és sikerre kell vinnem, áttörésre kell vinnem az üzenetet. Kun hän sanoi kuningas Agrippalle, minä haluaisin sinun olevan niin kuin minä, mutta ilman näitä kahleita. Paul told King Agrippa, I wish you were like me, but without these shackles. Pál azt mondta Agrippának, hogy azt kívánom, hogy bárcsak te is olyan lennél, mint én, csak a láncaim, a békjóim nélkül. Apostoli 26:29. Acts 26:29. Az apostolok cselekedetei 26, 29. Pál pedig így válaszolt. Kérem az Istentől, hogy előbb vagy utóbb, nem csak te, hanem azok is, akik ma hallgatnak engem, olyanná legyenek, amilyen én vagyok, bilincsek nélkül. Huomaatko, hän julisti, murtautui läpi silloisen valtiaiden ja ylimistön elämään kahleiden kanssa. So he broke through to the life of the governors, kings and noble people with his shackles. Pál sikerre vitte Isten üzenetét a fejedelmek, a hatalmasságok, a királyok előtt bilincseket, láncokat viselve is. Nyt tulemme tärkeään kohtaan. And now this is an important one. És ez egy nagyon fontos üzenet. Sinulla ja minulla meillä on kahleita. We all have shackles. Mindennyiunknak ugyanis vannak láncai. Monta kertaa me voivottelemme ja valitamme kahleissa. Many times we woe and complain about them. Sokszor sírunk és jajgatunk és panaszkodunk a láncaink miatt. Meitä on kahleita elämässä, perheessä, työssä, arjessa on paljon kahleita. In our life, family, work and every day we have a lot of shackles.
a családunkban, az életünkben, a munkánkban, a tevékenységeinkben mindig vannak bizonyos láncok rajtunk. Mutta jos ymmärtäisit Paavalin viestin tänään, But if you understood Paul's message today, De ha megértitek Pál üzenetét mára vonatkozóan, hän ymmärsi nämä kahleet murtautuvat, näiden kahleiden kautta hän murtautuu lävitse, Jumalan valtakunta tarvitsee kahleita. that through these shackles he was able to break through, so God's kingdom needed those shackles. ezekben a láncokban, ezek között a láncok között Pál képes volt Isten királyságának az üzenetét közvetíteni. Tehát szüksége volt ezekre a láncokra ahhoz, hogy az üzenet átmenjen. Susan ja Joni, heidän perhe kahlittiin suuren ongelmaan Nooan elämän kautta. For Susan and Joni, their family were shackled into a big problem through Noah's life. Susan és Joni és az ő családjuk láncok közé voltak szorítva, be voltak láncolva ebben az élethelyzetben az életük során. Ne olivat kovat, liian kovat kahleet. The shackles were too hard. Ezek a láncok túlságosan súlyosak voltak. Äidin ja isän sydän murrettiin. Mother's and father's heart was broken. Az anya és az apa szíve összetört. Mutta ne olivat Jumalan valtakunnan murtautumiskeino lävitse. But they were the means for God's kingdom to break through. De ezek a láncok voltak az eszközei annak, hogy Isten királysága és üzenete áttörjön. Mikä viesti sinulle tänään? What is the message for you today? Mi ebből számodra az üzenet ma? Vaikka tänään kärsit kahleissa, Even though today you are suffering in shackles, Még akkor is, hogyha ma láncok között vagy és szenvedsz bizonyos dolgoktól, ne ovat Jumalan valtakunnan väylä tulla esiin. Se voima, mikä on sinulta tullut Jumalalta. Jumalan voima. so that is the way with which the power of God can break through. ezek által a láncok által és ezek mentén fog Isten királysága előre törni. Länsimainen kristillisyys ei tänään ole voimissaan. Western Christianity nowadays is not powerful. A nyugati kereszténység manapság nem erőteljes. Vainotut kristityt ovat suuremmassa voimassa kuin me lännessä. The oppressed Christians are more powerful than us in the West. Az elnyomott és üldözött keresztények sokkal erőteljesebbek, mint mi, akik a nyugaton éljük meg a kereszténységünket. Kun mennyt aika itäisen blogin alla seurakunnat elivät ahdistuksessa, he olivat voimassa. In the past, when the churches were living under the Eastern Bloc, they were powerful. Amikor az eklézsia, a gyülekezet a keleti blokkban elnyomás alatt élt, erőteljes volt. He olivat uskossa. And they were in faith. Hitben éltek. Länsimainen maailma tänään on liian vapaa. Western world today is too free. Too free, too liberal. Manapság a nyugati egyház túlságosan szabad, túl liberális. Me pannaan Jeesus tämmöiseen pieneen maniboksiin. We put Jesus in a small box Beleteszik Jézust egy kis dobozba, Ja välillä pannaan piiloon. and sometimes we hide it, és időnként még el is rejtjük. Ja välillä näytellään. and sometimes we show it. Néha Tämä- megmutatjuk, Tämä ei koskaan murtaudu läpi. This will never break through. ez nem fog áttörést hozni. Mutta se pieni kukka olet sinä, joka tulet läpi asfaltin. But that little flower is you who will break through the asphalt. Az fog áttörést hozni, aki te vagy, az a kicsi pittypang, ami képes a betonon, a beton repedésén keresztül is áttörni. Kysyn sinulta, kiitä kahleista, voita niiden kanssa ja ole vahva. I'm asking you to thank God for your shackles and win with them and be strong. Arra kérlek titeket, hogy adjatok hálát Istennek a láncaitokért, és legyetek erősek. Minunkin ruumiissani on nyt yksi kahle. Now I have one shackle in my body, meaning Levi. Most
én is egy bizonyos láncot hordozok az egészségemben. Jouduin tällä matkalla Budapestissa sairaalaan. I had to go to the hospital in Budapest during this trip. He had to. He went. Az utazásom során be kellett mennem a kórházba Budapesten. Mutta uskon, sekin oli Jumalalta. But I believe that was from God too. De hiszem, hogy ez egy Istentől jövő dolog volt. Ja vielä lopuksi. And for the end. És végül. Eräs maailman suuri hallitsija, Gaddafi. Muammar Gaddafi, the former governor of Libya. Szeretnék említeni valamit Mohamed Gaddafiról, aki a líbiai elnök volt. Hän oli diktaattori, hän ei ollut tyhmä, vaan hän oli viisas, mutta hän voimalla hallitsi. He was a dictator and he was not a stupid man. He was very wise and he ruled with power. Diktátor volt, és egyébként egy nagyon értelmes ember volt, és hatalmas erő volt a kezeik között. Hän sanoi erään viisaan ajatuksen kerran. Once he said a wise thought. Egyszer mondott egy nagyon bölcs gondolatot. Maailmassa on yksi suuri jättiläinen, joka nukkuu. In the world there is one large or big giant that is asleep. A világban, azt mondta, hogy a világban van egy nagy alvó óriás. Se on kristityt. It's the Christians. Ezek a keresztények. Hän tiesi suurena johtajana, jos jättiläinen herää, voima tulee lävitse, he häviävät. As a great leader, he knew that if the giant wakes up, the force will come through and they will lose. Nagyszerű vezetőként, vagy erőteljes vezetőként tudta, hogy ha ez az erő életre kell, akkor ők vesztes helyzetbe kerülnek. Jättiläinen. A giant. Óriásként emlegette. Urjansi, jo reged. Jo reged urjans. Amen. Jó reggelt, óriások! Growing up. Keljetek fel! And you say, jo reged. I'm a winner in Jesus Christ. És akkor mondhatod, hogy jó reggelt, Jézusban győztes vagyok. Amen. Amen.